Buga gömb Ecuadorból harmadik rész. Az Ecuadorból származó új gömb CT felvételei egy homopoláris motorra ad betekintést. A képek alapján a kutatók arra gondolnak, hogy a Buga gömb homopoláris motorra rendelkezik. Lehet, hogy a központi gömbje mágneses? Vélekednek a kutatók. A homopoláris motor a világ legegyszerűbb egyenáramú elektromotorja, amely folyamatos forgó mozgást végez. Működési elve a Lorentz-erőn, más néven elektromágneses erőn, alapul, és nincsenek benne hagyományos értelemben vett tekercsek vagy kommutátorok. A motor működéséhez az alábbi három alapvető komponensre van szükség: áramforrás, egy egyenáramú elem, például egy hagyományos ceruzaelem. Mágnes, egy erős állandó mágnes, mint a neodímium mágnes. Vezető, jól vezető részhuzal vagy egy könnyű fémtárgy, például alufólia, csavar. A Lorentz-erő egy másik forgásátadásos jelenség. Az egyenáramú elektromos áramok, amikor gyorsan forgó elektronokra hatnak, amelyek egy észak-észak-kelet mágneses mezőben vannak igazítva, precessziós mozgást végeznek a központi függőleges tengely körül. Az ilyen eszközök építésének legnagyobb problémája a xikrémentes kefék készítése. A homopoláris motor precesszionális forgási mozgása nem követi Newton harmadik törvényét, a hatás-visszahatás törvényét. Az, hogy vajon képes-e valamilyen felfelé irányuló erőt létrehozni, ismeretlen marad, és soha nem tesztelték. Annak a nagy, központi, forgógömbnek tökéletes, szoros érintkezésben kell maradnia azzal a 4 külső elektródával, hogy felhajtó keletkezzen. Ezek az eszközök ráadásul nagyon sok egyenáramú energiát igényelnek. A probléma: jelenlegi ismereteink szerint a Lorentz-erő nem elégséges arra, hogy egy ilyen gömböt megmozgassunk. És a mostani ismereteink szerint felemeljen egy ekkora tömeget, az nem lehetséges. Az energiaforrás problematikája. Jelenleg nincsen olyan ismert energiaforrás, ami elégséges energiát adjon a belső motornak, hogy az a gömböt mozgassa, vagy felemelje, úgy, hogy az legyőzze a földi gravitációt. Az időről nem beszélünk, hogy ennek az energiaforrásnak évezredeket kellett működnie. Most már 2 UFO gömbszférájuk van tanulmányozásra Mexikóban a kutatóknak. A kutatók azt gondolják, hogy mindkét gömb egy nagy gömbmágnes segítségével repül, amely úgy pörög, mint egy egyenáramú homopoláris motor, de itt nincsenek meg a szükséges anyagok ahhoz, hogy ezt a hihető hipotézist teszteljük. Kaphatunk egy nagy gömbmágnest, de nincsenek meg az anyagok, amelyekre szükség lenne a mozgó elektromos kapcsolatok kialakításához a nagy gömb és a 4 külső elektróda között. A kutatók modellezték, hogy folyékony fém, galinstant, de az nem működik. Tehát a motor működése rejtély maradt. A náci Németországban dolgoztak egy ilyen rendszeren a II. Világháborúban. A neve harang volt. És még megemlíthetjük, ezek a gömbök hasonlatosak az ősi indiai gvimanákhoz, amelyeket folyékony higannyal működtettek. Megjegyzés: hozzá kell tenni, hogy akkoriban a náci Németország a világ higanykészletét felvásárolta. És éveken át teljes higanyhiány volt a piacon.
Azért itt látni egy párhuzamot a vimanák építésével és leírásaival kapcsolatban. A homopoláris motor széles pörgése hasonlít az elektromos áram precessziójához, amely talán felfelé fordul, ha a forgási sebesség elég gyors lesz. És nem követi Newton harmadik törvényét a hatás-ellenhatásról. Értelmezés. Egyre több bizonyíték utal arra, hogy a gömböket nem a mai ember rakta össze. Felhívom a figyelmet, hogy időközben még 2 újabb gömb jelent meg, amikről nagyon hamar kiderült, hogy emberi hamisítványok. Ez azt mutatja, hogy a téma fontos, és sokak figyeltek fel rá. Várjuk az újabb fejleményeket. Köszönöm figyelmeteket. Sziasztok!